Sziasztok, sok szeretettel köszöntelek titeket Gergővel. Egy újabb év eltelt, egy újabb forgatáson itt vagyunk, és mint láthatjátok, ebben az esetben nem a mennyiségre, hanem a minőségre mentünk rá, kevesebb terméket hoztunk ki, de viszont annál innovatívabbakat, annál jobbakat és annál fejlettebbeket, mint a tavalyi évben. Úgyhogy Gergő, kérlek, számolj be a 2023-as évünkről versenyzés szempontjából. Köszönöm szépen, hát ez a megtiszteltetés minden évben nekem jut, és úgy gondolom, van is mire büszkék lennünk, a teljesség igénye nélkül, elég, hogy csak megemlítem Bodzsár Norbi, az első Féder Európa kupán csapatban megszerzett bronzérme, vagy pedig az U25-ös bajnokságon elért ezüstérme, de ugyanolyan büszkék vagyunk Földesi János Kunhegyesen megrendezett Féder közért döntős ezüstérmén, de számtalan versenyen részt vettünk az év folyamán, és ezekből a versenyeredményekből hihetetlen mennyiségű információt szereztünk, amit végül így termékformájába tudtunk önteni. Elérkeztünk az első nagy blokkunkhoz, ugye az etetőanyagokhoz. Itt is, mint látható, hoztunk egy párat, viszont nem annyit, mint tavaly. Itt is arra koncentráltunk, hogy a trendi ízvilágokat egy kicsit vegyítsük és ötvözzük a mai meglévő kategóriákba. Úgyhogy elsőnek itt van a alapkeverékünk, kenyér, ez egy nagyon jó alap aroma, egy nagyon jó adalék. Megcsináltuk árérték arányba, szerintem egy tökéletes keverék született. Ugye busalázba élünk, ki kellett fejlesztenünk egy olyan verzióját a busás etetőanyagnak, ami már egy magasabb lépcsőfok busázásnál, tehát melegen ajánlom ezt kipróbálni. Ez egy magasabb minőségű, komplexabb etetőanyag. Egy pár gondolattal szeretném még az Attila által elmondottakat kiegészíteni, főleg a busás etetőanyaggal kapcsolatban, hiszen a tavalyi évben sikerült olyan összetevőket beszereznünk, ami által ez a keverék sokkal intenzívebbé válik, sokkal gyorsabban történik meg a kapás, és sokkal tovább helyben maradnak a busacsapatok. És ugye itt van a Carp széria családból kettő, a River Carp, az egy darabosabb, nagyon erőteljes folyóvízi etetőanyag, amit bármilyen folyótípusnál tökéletesen alkalmazható. Én úgy gondolom, hogy ez a márna, a paduc és bármilyen folyóvízi hal horgászatához is egy tökéletes kiindulási alap. És akkor itt van a Lake Carp, ez egy kifejezetten tavi, pontyos etetőanyag, kompletten benne van minden, ami egy ilyen etetőkeverékhez kell. Ezek az etetőanyagok szándékosan és kifejezetten versenyzésre készülnek, és olyan összetevőket tartalmaznak, ami nagy nyomás alatt feltöltött pályán is nagyon nagy hatásfokkal vonzza magához a halakat. A versenyszéria megalkotásánál sem a mennyiségre, sokkal inkább a minőségre törekedtünk, és 3 keszeges, valamint egy pontyos prémium etetőanyaggal látunk elő ebben az évben. Kezdeném a sort az etanggal. Az etang egy kifejezetten vízközti horgászatra megalkotott keverék, önmagában vízközti horgászatra, vagy pedig más etetőanyagnak a fellazítására tökéletesen alkalmas, olyan felszálló szemcséket tartalmaz, ami a víz közt tartózkodó keszegeket, kárászokat, adott esetben pontyokat nagyon nagy hatásfokkal csalogatja magához, és a víz közt ott is tudja tartani. A nagy D-véres etetőanyag ebben az évben egy mandulás alapra helyezett igazi olajos magvakból összetett nagyon sok oldalú keverék, ami versenykörülmények között is egész évben megállta a helyét, és számtalan olyan keszeges versenyen vettünk vele részt, ahol nagyon jó eredményeket sikerült elérni. Attól, hogy versenykeverék önmagában csodát nem szabad tőle várni, itt is fokozatosan oda kell figyelni a nedvesítésre, a rostálásra, a horgászföld felhasználására, de azt gondolom, hogy ezek olyan elvárható dolgok, amit egy versenyhorgásznak ma már nem kell elmondani. A következő etetőanyag az úgynevezett canal, ami szándékosan lassú folyású vízű csatornákra, kisebb folyókra lett megalkotva, ami abban mutatkozik meg, hogy sokkal több olyan szemcsét tartalmaz, ami ellenáll a víz sodrásának, és a célhalakat sokkal tovább tartja helyben. A következő etetőanyag a prémium soron belül, a töki. Egy kicsit vissza sikeredett a neve, de egyértelműen a tökmaglisztre mutat, amiből nagyon sok található ebben a keverékben. Alapvetően metódféderezésre terveztük, és leginkább olyan vizeken hatékony, ahol a hallisztes keverékek már nem annyira hatékonyak, a halak túlságosan kitanultak, és ez a tökmagos fehérje hordozó egy olyan hatásmechanizmussal rendelkezik, ami nagyon sok esetben húzta ki a versenyhorgászainkat a csávából.
Gergő, és ahogy látom, a végén maradt egy kakuktojás, ami nem is akkora kakuktojás, hanem mi is ez pontosan? Metódpellet, és igen, ebben az évben nem túl sok pellettel rukkoltunk elő, mert úgy gondoljuk, hogy elég nagy a palettánk ahhoz, hogy igazából csak az ízt kellett bővíteni, és ez a GLM, ez a zöldajkú kagyló egy olyan ízhatás, ami a bojlis horgászatban már nagyon régen bizonyított, és mi úgy gondoltuk, hogy ezt ilyen pelletes formában is kihozzuk, és hát fantasztikus tapasztalataink vannak ezzel a pellettel. Elsősorban olyan vizekre ajánlom, ahol nagy pontyok vannak, és a régi megszokott ízekre már nem feltétlenül reagálnak, ott kell bevetni a GLM ízesítést, és jönni fognak a nagy pontyok. Következzen a metód szekció, egy kis bevezetés. Tudjátok, hogy én a kereskedelemben is dolgozom, elég sokat, és szoktam mindig azt mondani, hogy az íróasztal mögül vagy az Excel táblát bújva nem lehet kitalálni új termékeket és újdonságot, ezért a vízparton, amikor ugye a horgászokkal találkozom én is, és beszélgetünk, és mi legyen vagy éppenséggel Gergő, te csinálsz egy Facebookos szavazást, hogy milyen olyan új termékek legyenek, ami innovatívak, megújultak, olyan összetevőket tartalmaznak, amik nem a megszokott vonalba népszerűek, hanem kitalálunk mondjuk egy újat, akkor íme a Metód Mixünk, amit erre az évre most mi így kifejlesztettünk. Látható, hogy külalakban is, beltartalomban is teljesen megújultunk ezzel a 4 ízzel, úgyhogy reméljük azt és gondoljuk, hogy a vízparton majd ez is nagyon sikeres lesz. Milyen ízekbe csináltuk ezt meg, Gergő? Ketté választottuk a dolgot, és csináltunk egy édes vonalat, egy büdös vonalat, és nagyon fontos tudni ezekről a metódmixekről, hogy nem véletlenül fél kilós kiszerelésben kaphatóak, hiszen nagyon nagy igény mutatkozott arra, hogy nem akarnak 1 kiló metódmixet bekeverni, nem használják, le, kidobják, stb. Igen. Tehát a jelen gazdasági helyzetben szükség volt egy olyan megoldásra, ami gazdaságos, és egy kicsit nagyobb hangsúlyt tudtunk fektetni minőségre, és olyan fehérje hordozókkal, olyan hallisztekkel ellátni, ami sokkal hatékonyabbá teszi magát a keveréket, ezért neveztük el Optimum metódmixnek, hiszen ebbe olyan szinten optimalizálva lettek a fehérjehordozók, hogy szinte garantált fel a fogás. Sajnos a metódmixes horgászat ma már nem olyan népszerű, mint mi szeretnénk, viszont úgy gondoljuk, hogy ezekben a kis fél kilós kiszerelésű zacskókban olyan keverékeket tudtunk beletenni, ami nagyon nagy sikerre viszi majd a horgászokat, és nagyon nagy megelégedésre fogják használni. Én nem szeretném most így ízekre szedni az ízesítéseket, hiszen mindenki láthatja, megtalálja azokat az ízeket benne, ami számára kedvező, viszont az a minőség, amit ezek a mixek képviselnek, biztos vagyok benne, hogy nagyon sok szép fogáshoz fogja hozzásegíteni a horgászokat. Szintén vásárlóigénynek tettünk eleget, amikor megalkottuk az amúros etetőanyag családunkat. Ez egy nagyon gazdag összetételű, a kukorica, csíra, őrleményre alapuló keverékcsalád, amelynek a tejsav ízesítés az alapja, és ezt külön ízesítettük 4 féle módon. Van egyszer egy tejsav mangó, egy tejsav fokhagyma, egy tejsav ananász és egy tejsav nád. A tavalyi évben már ezt egy ilyen limitált szériában piacra dobtuk, és hatalmas sikert arattunk vele, és számos amúrt sikerült fogni teszthorgászainknak, és számos visszajelzést kaptunk azzal kapcsolatban, hogy a horgászok előszeretettel használják, és úgy gondoljuk, hogy egy olyan keveréket sikerült megalkotnunk, ami, hogyha megfelelően van felkínálva, megfelelő helyen, szinte garancia, hogy az amúrok oda fognak találni. És nagyon fontosnak tartom kihangsúlyozni, hogy az amúr horgászatánál egy etetőanyagtól önmagában nem szabad csodát várni, hanem tudni kell azt, hogy az amúrnál a nagy mennyiségű kukorica felhasználás sokkal többet nyom alatban, mint az, hogy most milyen etetőanyagot dobunk be a vízbe, hiszen bármennyire jók ezek a keverékek, ezek sem csodaszerek, és nem úgy működik, hogy bekeverem, bedobom a vízbe, és akkor a tó minden szegletéből fognak oda az amúrok gyülekezni, hanem a nagy mennyiségű kukoricás alapetetés, a nád szigeteknek a megtalálása, ahol az amúrok előszeretettel szeretnek tartózkodni, ezeknek a felelése mind-mind hozzájárul ahhoz, hogy végül ezzel a keverékkel jól bekeverve sikeresen amúrt foghassunk. És ha már etetőanyagot csináltunk amúrosból, akkor kell hozzá csali is. Természetesen. Így van. Úgyhogy nézd meg, kimondtam, 4 színben pompázó, igazi golyóforma. Köszönöm, Attila, én rengeteget használtam a tavalyi évben. Ez egy nagyon-nagyon szúrószagú, markánsan vajsavas csali, és fontosnak tartottuk, hogy ne ilyen kis vékony dumbbellek legyenek, kicsit olyan hordóforma, majdnem, hogy golyó, viszont az amúrnál ez egyáltalán nem akadály, hiszen az amúrnak sokkal nagyobb a szája, mint a pontyoknak, és azt vettük észre, hogy ez egy nagyon jól optimalizált csali, szépen fölemeli a hajszálelőkét, kukoricával is lehet ugye kombinálni, viszont önmagában is rendkívül fogós, mindenkinek más szín a favoritja. A tesztek során ez a 4 szín, amire nagyon jól reagáltak az amúrok, nyilván nekem is megvan a saját személyes kedvencem, nálam a narancssárga és a sárga az, amivel előszeretettel jönnek az amúrok, de találkoztam olyan horgásszal is, aki a zöldre esküdött.
2024-ben talán a legnagyobb hangsúlyt az adalékanyagokra helyeztük, és itt is két részre osztanám őket. Van egyszer a belső felhasználású adalékanyagok és a külső felhasználású adalékanyagok. Bizonyára a kedves nézők tudják, hogy az évem 99%-át ugye metodozással töltöm, úgyhogy én előszeretettel használom már, és használni is fogom ezeket a pelletpanírokat, hiszen vannak olyan szituációk, amikor csak magában ugye a pellet, a bekevert pellet már nem elég. Ugye nagyon sokan horgásznak minőségi pelletekkel, ilyenkor egy kicsit túl kell járni a halak eszén, és egy olyan anyagot kell még bevinni ugye a halaknak ugye az etetésünkre, ami egy kicsit más, nem a megszokott dolog, úgyhogy ezt a célt szolgálja a pelletpanír, egy nagyon egyszerű, sokrétű felhasználással bíró kis adalék, tehát ezt azért mondom, hogy sokféle felhasználása, hiszen rengeteg ízbe, ebben az esetben 7 ízbe hoztuk ki, nagyon egyszerű, bekeverjük a pelletet, rászórjuk, és tulajdonképpen már horgászhatunk is. Mind a 7 fajtában benne van az az anyag, benne van az a fehérje, benne vannak azok az aminósavak, benne vannak azok az összetevők, amik mondjuk egy sikeres metódhorgászathoz elengedhetetlenek most már, úgyhogy én bízom benne, hogy ez sikertermék lesz ebbe az évbe. Az zacskók azok nagyon praktikusak, bárhol, bármikor, akár egy táskában minden 7 íz elfér. Örülök neki, Attila, hogy kitértél arra, hogy ezek nem csak ízesítő anyagok, hanem olyan beltartalmi értékkel bírnak, ami már az adott jó minőségű pelletet még jobban felturbozza, és erre azért van szükség, mert mostanában rengetegen horgásznak pellettel, és legyünk őszinték, a halak egy kicsit megszokták, szükség van olyan plusz anyagokra, fehérjehordozókra, amik ráadásul kellően meg vannak ízesítve, és olyan vizuális ingert adnak a halnak, ami plusz kapáshoz tud minket hozzásegíteni, leginkább a versenyhorgászaink azok, akik ennek a fogósságát alátámasztották, és bízunk benne, hogy a hétköznapi horgászatban is sikeresen tudják majd horgászok alkalmazni. Nagyon fontosnak tartom még azt is hangsúlyozni, hogy nagyjából 1 kiló bekevert pellethez ez a zacskó mennyiség bőven elegendő, és a további ízesítést nem javasoljuk. Egy kicsit túlnedvesítjük ilyenkor a pelletet, és hagyjuk, hogy ezt a port rászórva egy picit visszaszárítsa, ilyenkor optimalizálódik a pelletnek az állaga, és ilyenkor a leghatékonyabb. Következő ízekben került forgalomba a pelletpanír család, édes ananász, eperhalibut, máj, csili sárga palack, krill, mangóvajsav és a titkos favorit, a GLM. Igen, és ez azért is fontos, mert ezek azok az ízesítések, ami a horgászok körében nagyon népszerű, és előszeretettel használják ezeket, és ráadásul nálunk a versenyzésben is tökéletesen működnek. Térjünk át a belső felhasználásra, ez a te asztalod. Nagyon fontosnak tartom kihangsúlyozni, hogy a Dovitkén általában ilyen magas minőségű fehérjehordozók még nem voltak, viszont vissza kell kanyarodjak oda, hogy pár évvel ezelőtt mi is belevágtunk a bojli gyártásba, és ebből a bojli gyártásba adódó tapasztalatként szereztük meg ezeket a fehérjehordozókat. Nagyon sokan foglalkoznak manapság otthon bojli készítéssel, és ezek az ő adalékanyagaik. Gergő, ugye tudjuk, hogy a pontyoknak szükségük van az izomzat építéséhez a állati és a növényi eredetű fehérjékre, ebben az esetben ugye most állati eredetű fehérjékről Igen, beszélünk. pontosan, hogy a nagy ponty horgászatnál ugye létezik szénhidrátos bojli, de az igazán nagy gigant pontyokat általában mindig az állati fehérjés bojlikkal fogják. Ugye említhetném ugye a hemoglobint, ami ugye a disznóvérnek a feldolgozásból származik, vagy a zöld agykú kagylóport, de ezek különböző olyan halliszt származékok, vagy pedig kagyló származék, ami mind-mind hozzájárul ahhoz, hogy a nagytestű pontyok előnybe részesítsék az ebből készített bojlikat. De hát látok itt még én 2 adalékanyagot, egy tintahallisztet és egy tonhallisztet, ezeknek is megvan ugye a maga szerepük bojli gyártásnál. Nagyon magas fehérje tartalmuk van nekik is, és nagyon jellegzetes lesz a bojli íze, amik ezek a felhasználásával készül. És ugye nem megszokott adalékok ezek, de mi is ugye azt kitapasztaltuk, hogy bojli gyártásnál ezek elengedhetetlenek. Így van, de viszont azt is fontosnak tartom, hogy nem csak és kizárólag a bojli gyártásnál tud működni. Ezeket az adalékokat nyugodtan hozzákeverhetik a kísérletező kedvű horgászok etetőanyaghoz is, tehát egyáltalán nem ördögtől való a más jellegű felhasználása is. Igen, és mivel kiszerelhetők volna kilós kiszerelésbe is őket, de felesleges, hiszen ebből olyan kevés kell, ugye mondtad, hogy házilag etetőanyaghoz, bármihez ugye hozzá lehet adagolni, vagy egész kis mennyiség kell belőle, hiszen ezek koncentrált. Így van, és a legfontosabb dolog az, hogy nem véletlenül láttuk el simítózáros csomagolással, hiszen ezek nagyon vízben oldékony anyagok, és a levegőnek a páratartalmát képesek magukba szívni, úgyhogy nagyon fontosnak tartjuk, hogy a felhasználás után az aromazáró csíkot mindenképpen óvatosan zárjuk le.
És Gergő, úgy, hogy az előző etapban is volt egy kakutojás, most itt is van egy, ez pedig a csontiragasztó. Ugye a lisztekkel már tisztában vagyunk, hiszen voltak a kínálatainkban, de hát ez egy újdonság. Mit kell tudni erről a csontiragasztóról? A csontiragasztó felhasználásán nagyon fontos, hogy tapasztalatot szerezzünk vele. Ennél a fél kilós kiszerelésnél ez a mennyiség bőven elegendő 2-3 liter csonti megragasztásához is. Nagyon fontos, hogy a csontinak a felülete ne legyen túlságosan nedves, hiszen minél nedvesebb, annál több ragasztót kell utána öntenünk. Ennél a csomagolásnál is nagyon fontos az, hogy simítózáras, így a levegőnek a páratartalma nem tud benne kárt tenni. Következő felvonásban boilik lesznek terítéken. Egy megszokott, tavaly kihozott ízeket hoztuk el, de egy kisebb kiszerelésbe. Ugye ezt azért alkottuk meg, hogyha valakinek az 1 kilós az sok lenne, vagy éppenséggel több fajtából szeretne összeválogatni, az könnyedén megteheti ezekből. Tehát 25 dekás kiszerelésbe kaphatóak. Pluszként jött egy főzött boili újdonság, a sajt belasan. Én azért még annyit elmondanék ezekről a kis kiszerelésű boilikról, hogy ezek alapvetően a rapid boilizáshoz lettek kitalálva. Nagyon sok visszajelzést kaptunk azzal kapcsolatban, hogy a horgászok szeretnének ilyen kis kiszerelésű tasakokat, és azt is nagyon fontos tisztázni, hogy ezek szénhidrát alapú boilik. A csalizó boilik esetében 4 újdonsággal jöttünk elő a 2024-es évben. Csináltunk 2 darab rákos és 2 szénhidrátos boilit. Sajtízesítésű, van egy Monster chili ízesítésű, a harmadik egy gammarusz, a negyedik pedig egy tigrismogyorós verzió. Mindegyik dobozban 2 méret található, 16 és 20 mm-es kivitelben, valami nagyon fontos, hogy ezek kikönnyített, balanszírozott boilik. Gergő, nekem golyó, boili. Azt ugye tudom, hogy ezeknek a létrejöttéhez nagyban hozzájárult ugye a boilis csapatunknak a sikeres versenyhorgászata, és ugye nagy rész, sőt 99%-ban ők találták ki ezeket a golyókat, de ha én nézem itt a etetőt és a csalizó boilit, annyit látok itt a szélén mondjuk a tigernásznál, hogy van benne kis golyó, nagy golyó, valamilyen színe van, de mégis mi a különbség? Igen. A kettő közt, mint újdonsült boilis pecásunk. Mondd el kérlek, hogy te mit gondolsz ezekről? Hatalmas tapasztalatom van ebben, mert a tavalyi évben voltam 2-szer boilizni, viszont az idei évben szeretném ezt egy kicsit jobban fejleszteni. 4 újdonság van most ugye a csalizó boilik között, és te egyből rákérdezt a tigrismogyorosra, ami nekem már most az egyik személyes kedvencem. Egyébként mindegyik dobozban 16 és 20 mm-es golyók találhatók. Egyszerűen úgy gondoltuk, hogy a boilis horgászok igénylik a kétféle méretet egy dobozban. A tigrismogyorós egyébként egy rendkívül édes, tömény, szénhidrátos boili, aminek nagyon intenzív ez a tigrismogyoró aromája, és az édes ízek kedvelőinek biztos, hogy az egyik favorit boilije lesz. Igen, hát tudjuk, hogy a tigrismogyoró az egy favorit adalék is, meg magában is egy csali is. De a következő a gammaruszos, annyit tudok róla, hogy ez egy rákfajta, gondolom nagyon jó fehérjeforrás. Így van. És ugye közkedvelt ugye a pontyoknak ez a rákos dolog. Igen, ez egy nagyon jó fehérjés boili, hogy mondtad, gammarusz ízesítést kapott, és ugye láthatók benne a kis apró rákocskák. Ugyanakkor a gammarusz mögött ott van egy nagyon kellemes fajeper ízesítés, úgyhogy ez is inkább egy ilyen édesebb boili, biztos vagyok benne, hogy ez is nagyon sokaknak a tetszését el fogja nyerni. Következő versenyzőnk pedig a Monster Chili. Chilit ismerjük, Monster annyi, az is egy rákfajta. Bővebben. A Monster Crab ízesítés most már a féder horgászatban is jelen van, de egyértelműen mindig elmondtuk, hogy ez a boilis horgászatból szivárgott át a féderezésbe. Ugye a Monster Crab mögött itt van egy nagyon erős csilis hatás, és hát szerintem aki benne van a horgászatban tudja, hogy a chili, a csípős ízek, azok mindig a nyári évszakra jellemzőek, és ezt egyértelműen nyári felhasználásra javaslom, de ez nem zárja ki, hogy akár hideg vízben is foghassunk vele nagy pontyot. A Cheesy River, hát egy folyóvízi boili? Így van. Pontyoknak? Nem. Egyértelműen sajtos ízesítés révén nem csak az ízesítése a sajtos, hanem valódi sajtport tartalmaz, és ezt elsősorban a folyóvíz nagytestű márnáinak alkottuk meg, mivel az elmúlt években a féder horgászatban is jelen van már, hogy nem kifejezetten csontival, hanem pellettel, wafterekkel fogják a márnákat, és mi arra gondoltunk, hogy egy nagyobb méretű, keményebb, sajtűző golyóval a folyóknak az igazán nagy testű vagy nagyobb testű márnáit is sikeresen meg tudjuk célozni. Következő részben, Gergő, akkor mustrázzuk ki ugye az aromákat. Látható, hogy nincs egy nagy kupac itt előttünk, hiszen ami jó, azt miért szüntetnénk meg, inkább adunk hozzá egy pluszt. Kezdjük először a kukorica tejjel, ez egy régi retro, mondhatom azt, hogy retro aroma, ez egy nagyon átfogó és egy nagyon komplex dolog.
szinte mindegyik horgászmódszerén alkalmazható, ebből plusz egy ízt hoztunk ki. Mit kell erről tudni? A kukoricatej az egy nagyon-nagyon sűrű aroma, és nem csak a féder horgászatban, hanem sokkal általánosabban felhasználható sűrű gél, és rendkívül hatékony akkor is, hogyha magvakat, pelleteket akarsz fellocsolni, egy nagyon jó ragasztó hatása van neki, tehát egy nagyon-nagyon sokoldalú, én nem is annyira aromának szoktam mondani, hanem sokkal inkább egy adaléknak. Igen, és ebben az ananász ízben pedig egy fantasztikus ízmelet, egy nagyon jó így van, illat, nagyon sokkal jó teltebb lesz tőle, minden nemű anyag, amit leöntesz vele. Következő pedig a Quick-Lick, hát ő is egy ősrégi aroma. Én is úgy gondolom, hogy a Quick-Lick az, ami töretlen, évre, tehát a siker az töretlen. Ez a kenyeres dolog egyre jobban igény mutatkozik rá. Igény mutatkozik, divatos lesz ilyesmi, és ha már divatos és trendi, akkor már miért ne csináljunk egy Quick-Lick kenyeres aromát. Ez egy brutális, olyan íze van, amikor az ember belép igen. a pékségbe, igen. és megcsapja az órát, ez a nagyon kellemes, friss kenyér illat. Biztos, hogy van benne valamiféle retro érzés, és mindenképpen jó érzéssel tölti el azt, aki felhasználja. Ez ugyanaz, mint az ánizs, nem? Van, az ánizs, ez gyerekkoromnak egy. Valahogy bízunk abban a dologban, amit kenyeres aromával kezelünk. Ugye tavaly évben visszahoztuk ugye a betonspréket, nagyon a sikerrel, és ott is plusz egy ízt kellett még hozzáraknunk. Igen, az idejében ugye bekapcsolódott ez a GLM, ez a zöld ajkú kagyló ízesítés, és mivel megcsináltuk csaliban is, etetőanyagban, boiliban, stb. Nyilvánvaló volt, hogy metódsprayben is ki fogjuk hozni. A mechanizmus az ugyanaz, csak egy plusz ízt adtunk hozzá. Nem véletlen hagytuk ugye a végére ezeket a aminó boostereket. Ugye van a splashünk, van a magmánk, de mégse splash, mégse magma, hanem egy ilyen aminós booster. Igen, és nem csak és kizárólag aromák, ezek tápanyagbombák, tehát itt ne úgy képzelje a kedves felhasználó, hogy most ezek csak ízek és színek, hanem ebben olyan adalékanyagok, olyan étvágyfokozók vannak, amik az etetőanyagnak, a pelletnek a beltartalmi értékét növeli. Ez is többféle ízesítésbe kerül piacra, itt is tulajdonképpen felhasználási módja, akár bordáskosára, rácsöpögtetni metódkosára. Ugye én metódozásnak fogom ezt használni, de szerintem sokan egyébként. Sokat, tehát, de mindig ne ragadjunk le annál, tehát akár kukoricát ízesíteni, bármi. Tehát, az ízen felül egyébként van egy vizuális hatás is, szóval a vízbe nyomva egyértelműen egy ilyen felhőképző hatása van neki, nagyon erős, nagyon markáns íze van, és itt is törekedtünk arra, hogy az édestől a büdösig minden évszakban megtalálja a kedves horgász a számára a legmegfelelőbbet. Termékbemutatónk utolsó pontjához érkeztünk, ugye a legizgalmasabb részhez. Mindenki ezt várja. Mindenki ezt várja, így van. Ugye a csalikhoz, amit látható, az szinte mindegyik a 2024-es fejlesztésünk. Gergő, csapjunk bele, mivel kezdjünk? A legfontosabb, hogy az idei évben úgy gondoltuk, hogy nem újabb és újabb 8 mm-es ízeket fogunk készíteni, hanem inkább a méretekkel játszunk, aminek jelentősége lesz, és inkább elmentünk a nagyobb és az extra kicsi méretek felé. A Favorite Neon Dumbbell évek óta az eladási statisztikánk éllovasa, talán ebből adjuk el torony magasan a legtöbbet, és nagyon sok levelet kaptunk azzal kapcsolatban, hogy kicsit növeljük meg a méretet, mert most már nem csak metódkosárnál, hanem bordáskosárnál is szeretnék használni a kedves horgászok, és mi úgy gondoljuk, hogy ezzel egy kicsit hatékonyabban tudják majd a pontyokat üldözőbe venni. És ennek a Neon Dumbbellnek elkészítettünk egy új ízesítést, ez pedig a bordó gyümölcsös, ami nem is neon, de egy nagyon harsány, vörös festést kapott, és a tesztek során ez is kimagaslóan teljesített. Én a tavalyi évben ezt nagyon sokat teszteltem vadvízen, bordáskosárral, és nagy víztározókon nagyon szép fogásokat tudhatok ezeknek elkönyvelni. Én már kacsingattam ide a Aqua Nature Plus csalira, és én is azt tapasztalom, hogy vannak olyan helyzetek, amikor nem a rigító és nem a nagyon-nagyon fluós, nagyon-nagyon extra színű dolgok kellenek, vagy ízesítési dolgok kellenek, hanem igenis ugye a natúr. Mit kell még erről tudni erről az Aqua Nature Plusról? Leginkább azt, hogy amikor egy neon szín vagy egy élénk szín nem működik, akkor egyértelműen az ellentettjét kell csinálni, és így itt a visszafogottság az az óvatos pontyoknak egy kifejezetten jól működő csali, és ennél a csalinál szintén nagyon fontos, hogy a nature elnevezés sem véletlen, tehát ebben nincsenek mesterséges anyagok, kizárólag csak hallisztek és egyéb természetes anyagok adják az ízét, illatát, és ez ettől válik igazán fogósá, hogy tulajdonképpen az általában pelletben, metódmixben felkínált csali teljesen belesimul magába a keverékbe, és sokkal gyanútlanabbul szívja fel a pontja. Igen, és akkor itt is maradtunk ugye annál a méretnél, ami tulajdonképpen... Igen, ez a megszokott 8 mm-es. Megszokott 8 mm-es. Micro Method Wafters,
szenzációs, tehát amelyik itt ki van bontva, én már érzem az illatát, elnyomja szinte az összeset, beleraktuk a mangót. A mangó láz van, mangó láz is marad, és sikerült egy olyan kombinációt összehoznunk, ugye a csali mérete és a színe mellett, ami szerintem ízében is egy fantasztikus. Igen, és ebben a csaliban tényleg nagyon-nagyon sok munka van, mert rengeteg idő volt azt a textúrát, azt a tésztát kikísérletezni, amit végül ilyen kisméretben, ilyen szép szabályos golyóformára tudunk kialakítani. És ennél a csalinál az érdekes, hogy számtalan csalit úgy szoktunk felkonferálni, micsoda sikereket értünk el vele, viszont ezeknek a csaliknak, ezeknek a mikrocsaliknak az életre hívója, sajnos ki kell jelenteni, hogy a kudarcaink voltak, hiszen a tavalyi évben számtalan olyan versenyt nem nyertünk meg, illetve értünk el rosszabb helyezést, és nem voltunk restek utána kérdezni azoktól a sporttársaktól, akik jobb eredményt értek, hogy mi volt a titok, és ők beavattak minket abba, hogy ilyen apró, mikró méretű csalikkal csaliztak, és belevágtunk, megcsináltuk a tesztek, és a késő őszi versenyek már egyértelműen visszaigazolták, hogy igenis jó az irány, és ezek a mikrocsalikkal olyan körülmények közt is tudunk halat fogni, amikor már mindegyik hagyományos színű és méretű csali csődöt mondott. Így van, és a két közkedvelt szín van benne, ugye a narancs és a citrom, a másik két verzióban pedig ugye ugyanúgy benne van mind a kettőben a sárga is, egyikben a rózsaszín, másikban pedig a fehér. Vannak olyan szituációk, amikor a fehér működik csak egyszerűen szinte. igény van erre, szeretik ezeket a két színű kiszereléseket, mert hol ehhez nyúl az ember, hol ahhoz, ez napszakban is tud változni. Jön egy régi jó ismerős, bár új köntösben és új felállásban, ezek pedig a Flatters névre hallgatnak, ez a Flat Up-ból alakult át tulajdonképpen egy ilyen kisméretű csalivá, ahol is ugye, ahogy látom, a Amor forma az megmaradt, csak hát mi lett a mechanizmus? Tulajdonképpen a mechanizmus, a működési elv ugyanaz, mint az elődein, a big és a normál méretű flat-upnál, hogy sokszor ez az amorf lapos forma sokkal inkább kapásra engedeli a halat, mint az a hagyományos golyó vagy pedig hordó. Ezt a lapos kivitelű csalit én mindig nagy előszeretettel már a megjelenés pillanatától használom, és úgy gondolom, hogy ennek ez a kisebb kivitele, ez még inkább hozzá fog segíteni engem és másokat a még jobb versenyeredmény eléréséhez. Annyira kicsi a csali, hogy nyilvánvalóan sok felhajtóanyagot tartalmaz, viszont hogyha megfelelő horgot teszünk alá, amit ugye ki kell kísérletezni, tehát most egy 22-es horgot azt így föl fog emelni, de egy általában használt 14-es, 16-os horognál egyértelműen wafterként működik. És ez is ugye 4 félézesítésbe kerül forgalomba, és ugyanazok a sláger színek, amik ugye közkedveltek ennél a horgász módszernél. Nem hiányozhat szerintem most már az én dobozomból se, meg ezután a film után reménykedem benne, hogy a kedves horgászok dobozából se, vagy táskájából se a következő mikroneon típusú dumbbell formájú kis csaling. Hát én nem gondoltam volna, hogy ezt így sikerül majd, mikor ezt kitaláltuk, megcsinálni, de hát sikerült. Tehát itt is ugye a színekbe is pont úgy válogattuk ki, ami nem meglepő a slágerszínek, de mégis formában, ízvilágban ez egy fantasztikus csali lehet. Viszont itt is nagyon kell figyelni, ugye beszélgettünk róla, mert te nagyon sokat próbáltad, hogy itt is nagyon kell figyelni ugye a horogmérettel és ugye a csali tüskével. Nem csak a csali tüskével, hanem még a felhasznált előke zsinórral is. Ugye én számtalan olyan tesztet elvégeztem, hogy mi az a méret, amivel még igazán hatékonyan működik ez a csali, és meglepő volt, hogy el kellett menni egészen a 4-es fonott előkeméretig, 16-os horoggal és csak és kizárólag fine csalitüskével fog úgy működni, ahogy ez meg lett álmodva. Ugye ezeket majd természetesen be fogjuk mutatni a vízparton is, így van. Tehát ez csak egy az ilyen csináló tulajdonképpen. Ebben a 20 pár percben nem lehet olyan sok mindent itt elmondani, de hát erre lesz majd ez az év, hogy a vízparton is majd szépen fokozatosan ugye bemutassuk ezeket. Úgyhogy én úgy gondolom, Gergő, hogy ezekből a csalikból szerintem az idei évben mi nagyon előrukkoltunk egy olyan irányvonallal, ami a kis csalikat egy újabb szintre emeli. Én úgy gondolom, hogy van még bennünk, még akár a jövő évre is, de akár az idei évre is, még annyi tartalék, hogy még mindig ezen tudunk majd csűrni, csavarni, úgyhogy ezek a csalik a metódhorgászat szerintem úttörői lesznek. Én mindenképpen javaslom minden horgásznak, hogy tegyen velük egy próbát, meg fognak lepődni. Termékbemutatónk végéhez érkeztünk. Reméljük, hogy sikerült olyan tanácsokat adni és úgy bemutatni a termékeinket, hogy kedvet kapjatok ahhoz, hogy ezeket már meg is vásároljátok az idei évben.
Ne járjatok úgy, mint Gergő, hogy kajálás. Te forgatásra leöntötte magát valamivel, de hát nem probléma, mert hát ha otthon ezt élvezik, akkor egész nyugodtan. Viszont jó mangós. Jó mangós, úgyhogy a hangó az még erre is jó. Úgyhogy reméljük, hogy sikerült úgy átfogóan, még ha egy kicsit rövidebben is bemutatni ezeket a termékeket. Mindenképpen az volt a cél, hogy bemutassuk az idei fejlesztéseket, mi volt az az irányvonal, amit mi célul tűztünk ki, és hát ebbe a műsoridőbe lehetetlen belesűríteni olyan mennyiségű információt, hogy XY etetőanyagot, hogy miként keverjünk be. De én úgy gondolom, hogy a mai horgászok már sokkal felkészültebbek annál, mint sem, hogy erre kíváncsiak lennének. Szerintem fontosabb az, hogy tényleg azt az irányt be tudtuk mutatni, amiben gondolkodunk 2024-ben, és hát bízunk benne, hogy ez a horgászoknak is át fog menni. Igen, és hogyha esetleg valamelyik termékünkről majd a jövőben többet szeretnétek tudni, akkor természetesen akár ezen a csatornán is, akár bármelyik csatornán is folyamatosan végig fogunk horgászni egész évben, ugye mi is, Boilies csapatunk is. Természetesen az év folyamán számtalan olyan filmet fogunk készíteni, témára és technikára lebontva, ami sokkal részletesebben be fogja mutatni a termékhasználatot, és bízunk benne, hogy nektek is tetszeni fognak a 2024-es újdonságaink. Így akkor búcsúzó, sikeres horgász évet kívánunk nektek, próbáljátok ki ezeket a csalikat, találkozunk a vízparton. Sziasztok!